Nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket itt a Deák 17 Gyermek és Ifjúsági Művészeti Galériában a Csupakép könyvek című kiállításunknak a záró programján, ezen a szimpóziumon, ahol négy különleges előadást hallgathattok meg, amelyeknek mindegyike különböző nézőpontból közelíti meg ezt az új műfajt, vagy itthon még kevésbé ismert műfajt, inkább így mondjuk, a Silent Book-ot. És nagy tisztelettel már is bevezetném az első előadónkat, Révész Emese művészettörténész, akivel kezdődik a mai szimpózium. Köszönöm, Gréti, a lehetőséget. Az én előadásom nem egy művet fog elemezni, és szoros értelemben nem is egy tudományos megközelítése a Silent Book-nak, hanem inkább egy problémafelvetős előadás, amiben voltak éppen arra vállalkoztam, hogy ezt az igen soványka magyar Silent Book történetet, ha úgy tetszik, Silent Book, magyar Silent Book kronológiát fölvázoljam, annak minden ágabogával és problémájával együtt. A kiállítás, amit a Deák 17 jóvoltából létrehozhattunk, úgy tudom, hogy meglehetősen sikeres. Azt mondja Gréti, hogy nagyon. Ez fontos a téma szempontjából, mert ez is egy olyan komponens, ami azt mutatja, hogy van érdeklődés. A levegőben van ez a téma. Engedjék meg, hogy a legerejéről kezdjem. Biztos van még egy történetileg korábbi, meg korábbi kezdési lehetőség, de 1995 erre pont jó lesz, amikor Bányai István Zoom című kötete megjelent az Egyesült Államokban. Azért fontos innent kezdeni, mert talán nem tudatosult mindannyiunkban, hogy a magyar Silent Booknak, amennyiben magyar Silent Booknak nevezhető Bányai István műve, aki ekkor már évtizedek óta az Egyesült Államokban élt, tehát a magyar Silent Booknak meglehetősen komoly indulása van, hiszen ez a könyv, ez pillanatokon belül világsztárra válik. William Patrick Martinnak van egy 500 legszebb Wordless Picture Book, vagyis Silent Bookot összegző kötete, és ebben az élen ott van a Bányai István zoomja. Tehát olyan hagyományokra tekint vissza, ha innen nézzük a műfaj Magyarországon, ami egészen lenyűgöző. Bányai Istvánnak engedjék meg, hogy szálljak két mondatot, vagy három mondatot. Elképesztő módon hanyagok vagyunk az ilyen gazdag hagyományokkal, az ilyen világsztárjainkkal, mint például ő. A magyar közönség többsége nem ismeri. A Zoom az egyetlen könyv, ami megjelent tőle Magyarországon. Egyébként ő az Iparművészeti Főiskolán végzett 72-ben, és 1980-ban, tehát még a rendszerváltás előtt hagyta el Magyarországot, előbb Párizsban próbált gyökeret ereszteni, és miután ez nem sikerült, 1981 óta élt az Egyesült Államokban, Los Angelesben, és pillanatokon belül elképesztő hírnevet szerzett. A legismertebb munkái közé tartoznak például a New Yorker címlapok, amik ma már abszolút a tervező grafika klasszikusainak tekinthetőek. A halála előtt, ami egyébként nem olyan régen 2022-ben történt meg, és szinte visszhangtalan volt egyébként a hazai sajtóban, egy nagy kiállítást is rendeztek neki a Norman Rockwell múzeumban. Magyarországon, ami ismerhető tőle, egyáltalán nem Silent Book, viszont grafikailag szerintem egy lenyűgöző, nagyon izgalmas sorozat. Méhes György újra kiadott ifjúsági regényeit illusztrálta, 5 vagy 6 kötetet. Ezek nagyon figyelemreméltó, ilyen típusú ányrajzok. Ezek is egyébként kritikailag visszhangtalanak maradtak, pedig megérdemeltek volna egy misét. A Silent Book tekintetében, anélkül, hogy elemezni szeretném, itt megemlíteném a Resume és a The Other Side címkötetét, mindkettő itt van a kiállításon is, amik szintén pillanatokon belül a műfaj klasszikusaivá váltak. Ezek magyarországi kiadóknál nem jelentek meg, valószínűleg ez is hozzájárul ahhoz, hogy az ő személye és működése szinte ismeretlen Magyarországon. Azt gondolom, hogy a grafikusaink és a könyvszerető közönség számára is nagyon fontos,
fontos lenne, hogy egy méltó megemlékezés, akár kiállítás végre bemutassa az ő munkásságát itthon is. Ennyi volt az előzmény, és ugye ha 1995-ből érkezünk, akkor nagyot kell ugornunk, majdnem egy évtizedet, hogy elérkezzünk egy olyan kezdeményezésig, ami a műfaj abszolút kezdetét jelzi Magyarországon, ez pedig a Csimota kiadó itt a közönség számára bizonyára mindannyiunk számára jól ismert könyvsorozata. Eredetileg ezt a könyvsorozatot design könyveknek nevezte el a kiadó, azért, ahogy ezt Csányi Dóra is elmondta, mert ez a kifejezés, hogy silent book talán még nem is létezett akkor, vagy legalábbis nem volt használatban. Ez is mutatja, hogy milyen úttörő. Ecsetelni nem nagyon szeretném ennek a könyvsorozatnak az érdemeit, mert ezt máshol már megtettem. Alig ha becsülhető alul, azt gondolom, egy abszolút nemzetközileg is innovatív és elképesztően izgalmas vállalkozásról van szó, amiben ugyanazt a mesét 5 különböző grafikus illusztrálta. 2006 és 2007-ben jelent meg az első 5 kötet, aztán meglehetős gyorsasággal a következő évben a következő 5 kötet, valamennyi ugye, ezt mindannyian tudjuk, kicsi méretű, szinte zsebkönyvszerű, és aztán 2009-ben jött ki a következő 5 kötet, és kisebb késéssel, 3 évvel később a Csizmás Kandúr, még nem, röpke 6-7 év után egyszer csak befékezett a sorozat, és a Csipke Rózsikának már csak 3 kötete jelent meg. És itt félbe maradt. Ez elképesztően nagy érdeklődésre számot tartó sorozat. Eladási példányszámokat nem tudok. Ezt a Csányi Dóra közben megérkezett nagy örömünkre, esetleg ő majd tud erről beszélni. Annyit viszont tudok, hogy amikor itt készültünk a kiállításra, akkor Paer Erika mondta, hogy a Piroska és Farkasból nem is tudtak példányt szerezni, csak az Amazonon keresztül az Egyesült Államokból. Ami azt mutatja, hogy ez a könyvsorozat ebben a formájában lassan gyűjtői kuriózummá válik. Aki érdekel a képes könyv története Magyarországon, az még most árazom be belőle egy sorozatot, mert biztos vagyok benne, hogy exponenciálisan csökken ennek a lehetősége. Nem sokkal azután, hogy ez a sorozat befejeződött ilyen furcsa, kurta módon, sajnálatos módon, elkezdődött a Magyar Silent Book látszólagos sikerszériája. Ennek a nyitó momentuma Maros Krisztina könyvterve volt, ami a nem sokkal korábban indult Mulatzói Silent Book Contesten bekerült a legjobb 10 közé 2017-ben. Ez volt egyébként a 4. ilyen nemzetközi verseny, szó szerint nemzetközi, tehát ez meglehetős büszkeségre adott okot mindannyiunknak, és annak is nagyon örülhettünk, hogy még abban az évben kiadta ezt a könyvet a Pagony, de innentől kezdve következnek a furcsaságok a Magyar Silent Book történetében, ugyanis a Pagony ezt a könyvet, csak mint mindannyian tudjuk, Szabó T. Anna szövegével, alkalomra, a könyvhez írt versével merte kiadni. Tehát van egy nemzetközileg befutott honorált könyvünk, ahol a kiadó egy picit visszalép, hivatkozva a magyar közönség szöveges igényeire. A végeredmény így nézett ki, egyébként nagyon kulturált és ízléses módon szépen a könyv a képekbe beillesztve jelent meg. Ez az egyébként kiváló vers, ami reflektált azokra az érzetekre, azokra a hangulatokra, amiket a képek bemutattak. Megint egyet ugrunk, de csak egy évet. 2018-ban megjelenik a második olyan kötet, ami a műfaj talán leginkább sikersztoria itthon, és mondhatom azt, hogy ez én értelmezésem szerint az egyetlen Magyarországon megjelent igazi silent booknak tekinthető. Most ez alatt azt értem, hogy saját történet, nem ismert történet szöveg nélkül. Rófusz Kinga könyve az Otthon 2018-ban van Vivandra kiadásában, amit megint csak nem elemeznék, mert ez az előadás nem erről szól. Viszont egy kicsit meginterjúvoltam a Kingát, aki
elmondta, hogy itt nem csak arról van szó, hogy példányszámát tekintve is nagyon sikeres ez a könyv. Ha jól tudom, akkor a Vivandra újra nyomatta, most ilyen 2000-3000 példányban van most már kiadva, ami azt hiszem, hogy így a gyerekkönyvnél nem egy rossz arány. És ahogy elmondta, diplomamunkát írnak belőle, az oktatásba bevonták, a felsőoktatásba különböző szinteken, tehát pszichológusok is használják a könyvet, tehát nagyon sok szinten használatban van, nem csak a családok és a gyerekek kezében, hanem a felsőoktatásban is, a tanárképzésben is. Sőt, ugye mindannyian tudjuk, hogy ez a könyv ebben a formában animációként a magyar könyvművészet egyik nagy sikerét alkotta azzal, hogy idén a Bologna Ragazzi Cross Media díjat elnyerte Bolognában. Érdekes módon nem a könyv, hanem az animáció győzte meg a zsűrit. Tehát ez egy sikersztorinak tekinthető. Következik ebből valami? Nem, semmi nem következik belőle. Megint megyek kronológiába. Egy évvel a Rofutinga könyve után jelent meg diplomamunkaként. Nem indítottam el. Jásdi Júli Tintaló című könyve, ez egy tervezőgrafikai diplomamunka volt a Képzőművészeti Egyetemen, itt látható eredeti formájában könyvként és poszterként is, nagy figyelmet keltett, azóta elképesztő karriert járt be a könyv, ugye kint van a mi kiállításunkon, kint van a Ludwig Múzeum vigyázott törékeny kiállításán, remélhetőleg jövőre újabb tárlatokon fog szerepelni más összefüggésben. Ennek ellenére ezt a könyvet azóta sem adta ki mindenki, csak ilyen lassan úgy terjednek ezek a könyvek, mint a szemizdatok a rendszerváltás előtt, tehát ilyen underground módon kézről kézre jár, Jásdi Júli könyve, ez az alkoholizmusról szól, tehát már csak ezért is fontos lenne, hogy valaki fölvállalja, de úgy tűnik, hogy mégsem elég erős valami módon ez az üzenet ahhoz, hogy kiadóra találjon. És innentől kezdve tulajdonképpen jönnek a tervek, a tervként maradt tervek. Márai Marian három nagyszerű silent bookja 2019-ben, tehát ugyanabban az évben, amikor a Jásdi Júli könyve megjelent. Ja, azt nem mondtam, hogy a Tintaló első Budapesti Illusztrációs Fesztivál első silent book kategória győztese is volt. Sőt, ott föl is vetítettem, hogy az Art Hungry is nyert, tehát, hogy nagyon sok szakmai díjat besöpört. Ez Márai Marian könyveiről is elmondható részben, a While You Are Asleep szintén a Silent Book Contesten 2019-ben volt finalista, a legjobb 10 között, a következő évben a következő könyve Márai Mariannak szintén nemzetközi elismerést kapott ugyanezen a versenyen, és Márai Marian lendülete nem tört meg, ennek ellenére 2022-ben egy újabb könyve jelent meg, ugye mindhárom a Deák 17 galéria jó voltából maketként is lapozható, ez rendkívüli, mert egyébként semmi módon nem tudnánk hozzáférni. Ezek a könyvek nem találtak kiadóra Magyarországon, sem külföldön. 2021-ben Bertóti Ágnes, tehát megint tulajdonképpen a harmadik magyar, aki finalista lett a Nemzetközi Silent Book versenyen, tehát Bertóti Ágnes Lamella című könyvével aratott sikert. Ez viszont megjelent nyomtatott formában, de ugye itt is egy picit csorbult a Silent Book eredeti formája, hiszen a vállalkozókedvű Csimota kiadó adta ki ezt a kötetet, ami ugye a bullyingról szól, az iskolán belüli erőszakról, papírszínházként. Tehát változott a formája, változott a műfaja, kint van a kiállításunkon, és valami módon kapcsolódik hozzá egy kötött szöveg. Itt egy kis önkritikával is élnék. Az Illusztrációs Fesztivál idei Silent Book győztese ismét Jásdi Júli volt a zsűri egyhangú véleménye szerint egy papírszínházzal. Azt hiszem, hogy mi csak növeltük a homályt a kategória körül azzal, hogy a Silent Book kategóriába elkezdtük belemosni Herbst Lászlóval együtt a papírszínházat, ezért kaptunk teljesen jogos kritikai észrevételeket is.
mi szerettük volna fönntartani valami módon ezt a kategóriát, de kétségtelen, hogy ez összezavarja az alkotókat és a befogadókat is, hogy nem tiszta kategóriában gondolkozunk. Mi is pontosan tudjuk, hogy a papírszínház nem silent book, de át fogjuk gondolni ezt a dolgot. Hogy mi a silent book, ugye ezt szerintem az itt levőknek nem nagyon kell magyarázni, viszont fontos fölvetíteni, vagy föl megemlíteni, hogy érintkezik a lapozókkal, érintkezik a böngészőkkel műfajilag, a papírszínházzal, és pont. Viszont hoztam valamit, ezt körbe is akartam adni a közönségnek, csak elfelejtettem, mert mégiscsak van fény az alagút végén. Cselőtei Boglárka cirkusztanoda könyve egészen frissen pár hete jelent meg. A paramétereit tekintve ez egy 40 oldalas, szó szerint szöveg nélküli könyv, kemény táblás módon. A kiadás körülményei ugye igen érdekesek a mi számunkra, hogy ki áll be Magyarországon egy ilyen könyv mögé. Fantázia Birodalom Kft. Cegléd, nem tudom mit fed ez, és a második kerületi önkormányzat támogatta. Úgy tűnik, hogyha egy ilyen létrejön Magyarországon, az valahogy DAFKE, tehát hogy ilyen magánprojektként áll lábra, és születik meg. Ugyanez elmondható a Csibi Boróka Születésem története című könyvéről is. Ez az illusztrációs fesztiválon szerepelt néhány kép ebből a könyvből 2021-ben. És a kiállításunkon néhány eredeti akvarell is látható belőle. Létrejött a kötet, megszületett kiadásra készen immár szöveggel, mert hogy Magyarországon nem lehet szöveg nélkül képes könyvet kiadni, de olyan magasak a nyomdaköltségek, hogy szöveggel sem tudják kinyomtatni egyelőre, úgy néz ki. És mindezt azért is fontos hangsúlyozni, mert mindeközben felmerül a kérdés, hogy mit láthat a magyar közönség a fantasztikus külföldi silent bookokból, mindazokból, amikkel itt a kiállításon is találkozunk. Hát nem sokat, vagy megrendelik az Amazonon, vagy megkeresik azt az egy darab külföldi silent bookot, ami, bocsánat, kettő van, mert ugye a Bánya István Zoomja is ide sorolható, a másik pedig a Csirimolyó kiadó Emma L. van című kötete, ami a műfaj egyik szép klasszikus darabja, ez elérhető hazai könyvesboltokban. Egyébként magyar érdeklődő, ha csak nem vetődik el ide a karácsonyi forgatag közepén a Deák 17 galériába, akkor nem igen talál Libriben, vagy bármilyen nagy könyvesboltban silent bookot, tehát valószínű, hogy a vásárlók befogadók nagy részéhez nem jut el az, hogy ez a műfaj létezik. Elnézést, hogyha ez az előadás kurtább, mint amennyi idő ki volt nekem róva, nem tudom, hol tartunk, jól vagyunk időben? 19 perc, tökéletes, jó. Én tényleg csak erre vállalkoztam, hogy valami módon mindazt, amit az itt ülők tudnak, sorrendbe rakjam időrendbe, és jelezzem, hogy milyen sok az elvarratlan szál. Az oka ennek természetesen nagyon szétágazóak, én is pusztán tisztában vagyok ezzel, a papírköltségtől kezdve a hazai könyvtámogatás finanszírozáson keresztül a terjesztés problémáin át, egészen a vásárlók, olvasók, képnézők és a hazai vizuális kultúra állapotáig. Tehát én is pontosan látom azt a teljes spektrumot, ami emögött áll, de valami nem stimmel a rendszerben, hiszen ez a kiállítás, hogy visszatérjek a nyitómondatomhoz, sikeres, tehát valamilyen módon igény van rá. Nem tudom, mi működik rosszul, de valami rosszul működik a rendszerben. Köszönöm szépen a figyelmet! Nagyon szépen köszönjük Emesének, és nem mondtam el, de ugye az volt a kiállítás címe, hogy a Silent Book képtelensége Magyarországon. És akkor most Daróczi Gabriellát szeretném felkérni, aki az ELTE tanító és óvónő képző adjunktusa. Az előadásának címe Silent Book, avagy egy néma kapcsolatrendszer beszédes tagja. Yeah.
És köszönöm szépen. Tisztelettel köszöntök én is mindenkit. Lehet, hogy fogok néha ülni, állni. Egyetlen egy MSN, nem is tudom, hogy hova szaladt, már ki is szaladt. Egyetlen egy bocsánatot kérek, mert annyira tudtam, hogy el fogsz menni, és egy mondattal mindenféleképpen szeretnék kapcsolódni ahhoz, amit mondtál most itt a vége fele, több mindenhez is, mert hogy együtt vagyunk, és nem vagyunk sokan, és azért hát, ezt most meg lehet csinálni. Hál' Istennek Erasmus annak idején feltalálta saját magát, és azóta mennek ezek a peregrinációk, és én ezért nagyon hálás vagyok az ELTE-nek, hogy mehetek. És ki is használom, és Barcelonába térek vissza, ezt mi ketten beszéltük is annak idején, és könyvesboltokat ott mindig útba ejtek. Kevesebbet találok, de pont a kinti kollega hívta fel annak idején a figyelmemet, hogy van egy nagyon jó könyvtár, a Miró könyvtár, menj be oda. És akkor bementem oda is, mint a gyerek, hogy terpeszülésben ülünk a földön, és hogy így halomban előttem a jó sok könyv. Na most azokból, amiket kint láttam, nem nagyon van itthon semmi, tehát hogy semmi nem jön át, semmi nem jön haza, és nagyon örültem annak ugyanakkor másrészt, hogy azok a képes könyvek körébe sorolható, de ugye szöveges narratíva is van az oldalon, típusú kiadványok közül van 2-3 olyan, nyilván ami ugye több nyelven is megjelent, és amikor az ember tartja az óráját, akkor az Emma kiszalad, ugye a kolléganő is behozza ugyanazt a képes könyvet, amiben ugye ott van a szöveg németül, angolul, franciául, spanyolul, katalánul, tehát azért valahogy kint, minthogyha egy picikét, nem tudom, hogy milyen okból kifolyólag sejtésem van, terjedt, tehát szétterjedtebb ennek a kultúrája, és a könyvtárban elnéztem a gyerekeket, és elnéztem a szülőket, szedegetik le a polcról, tehát használják. Hogy aztán ez a vizuális kultúrával kapcsolatosan is a felsőoktatásra, a középfokoktatásra nézve, és milyen következményekkel jár, abban most inkább nem mennék bele. No, én is kísérletet tettem arra, hogy valamilyen fogást próbáljak találni ezen a műfajon. Óriási nagy lökést adott ebben nekem az EGRI költözés, és azon belül Power Erikának a hálás közreműködése. Az, hogy ott vagyok Egerben, és csak bemehetek a Bródy Sándor könyvtárba, és levehetem a polcról, ez azért nem semmi. És ott kölcsönözhetjük is a könyveket, és kölcsönözik is a könyveket, tehát van, amikor én elbukom annak a lehetőségét, hogy adott könyvet kikölcsönözek, ergo kézben vannak a könyvek, tehát használják őket a gyerekek. Ezzel most nem tudok itt eligazodni teljesen, de majd szóltok. Jó? A célom az volt első körben, hogy valahogy akkor hogyan is tudunk ráközelíteni erre a könyvtár típusra, és azt látjuk mindenféle a szakirodalomban is, és tapasztaljuk is, amikor ezeket a könyveket kézbe vesszük, hogy több különféle irányú megközelítésre van lehetőség. Nyilván az irodalomtudomány feni a körmeit, és joggal azért, hogy bevegye ezt a műfaji kihívást, és ugye ha a jelentésadás felül szükségéppen, mindenféleképpen tárgyazzuk ezt a könyvtípust, akkor ugye a szemiológia is felheti rá a fogát, a művészettörténet napnál világosabb, ugye, hogy ott van a terítékén, és a témák miatt, amik megjelennek, mondjuk azt, hogy egy képi narratívában, erre megpróbálok majd még erre a narratíva jelenségre visszatérni, a gyermekpszichológia is nyilván sorba áll, hogy beléphessen ezen az ajtón, a narratológia szükségképpen, miközben narratív szempontból messze nem egyértelmű. Mondjuk azt, hogy hál' Istennek, ennek a műfajnak a határoltsága, igyekszem majd itt pont a Rufus Kinga könyve kapcsán utalni erre néhány mondatban, és ugye a képelméletek felül is nagyon jól megközelíthető, és aztán tisztán esztétikai szempontból is, és ha azt látjuk, hogy témacsoportosan is differenciálhatók ezek a könyvek, tehát vannak azok a könyvek, amik inkább a kisgyerek, inkább miért? Ha hosszabb időnk lenne, majd beszélgetünk erről, ugye mi alapján döntjük azt el, hogy egy téma inkább a kicsinek, vagy inkább a nagynak, tehát a felnőttnek felel meg, egy példát hoztam erre, akkor a kognitív szempont is előkerülhet, hiszen egy gyermek másképp lát, más szemüvegen keresztül, más a szubjektuma, másképp működik a személyisége, de a vizuális készségei, képességei sem úgy működnek, amiként a felnőtté, és ugye a vizuális, kulturális tapasztalatai sem fedhetők le, tehát nem egyeztethető össze ugye a felnőttével,
És akkor innentől kezdve adja magát a kérdés, hogy akkor ez esetleg ez a fajta különbözőség elég hivatkozási alap arra, hogy témákban is differáljon, elkülönböződjön a gyermeknek, illetve a felnőttnek készített képkönyv. Tehát a kognitív szempont is releváns. Érzelmek, hangulatok láthatóak, mint egy színházban, ebben a könyvcsoportban. Hogyan képes a gyermek érzelmet vizuálisan dekódolni, szándékot, akaratot és érzelmi állapot változást dekódolni, tehát a kognitív szempont is majd egyszer valaki lesz és megoldja. Na most a másik, ha mennénk tovább, tehát azt láttam én is, amikor most is készülgettem, hogy egy crossover jelenségről van szó. Tematikai szempontból is, formai szempontból is, én ezt itt most akkor gyorsan át is lépem, és akkor mutatnék egy olyan példát, amit az Erika, amikor megvette gyorsan, hogy nézd Gabi, de gyönyörű, és akkor ott tényleg elájultunk. Ennek a kiadványnak a minőségétől egy olasz, és bocsássatok meg, a nem látható a felirat, egy olasz szerzőpárosnak köszönhetjük a kék szakálnak, a képkönyves, nagyon-nagyon minimális, egy picit most csúsztatni, de nem fogok csúsztatni, egy nagyon minimális szöveges narratíva is olvasható, tehát megjelenik a könyvben. Ám láthatóan ez a fajta kiadvány, vagy ez a fajta könyvtípus, ez az elképzelés, ez az ötlet a felnőtteké lesz. Olyan művészet, szinte művészettörténeti látásmódot is igényel, az egész könyv végtelenül emelt esztétikailag egyrészt. Másrészt, hogyha visszatérnék a saját magam által kreált címhez, amit ugye itt az előadásnak gondoltam, akkor ugye már is adja magát a kérdés, amit ugye az Emma Bos is feltett, és valamelyik tanulmányában is foglalkozik vele, hogy tényleg silent-e ez a műfaj. Miközben, hogyha belenézünk ebbe a könyvbe, akkor látjuk azt, ugye, hogy a kék szakál története kapcsán visszamehetünk az időben is jócskán, és egészen visszamehetünk akár Pörróig is, és aztán Pörró felől ki tudunk farolni mondjuk az olyan női témák felé, amely női témák a nőiességnek az erejéhez kapcsolódnak, tehát hogy mennyire és milyen mértékben képes a nő a saját erejét használni, mondjuk például ebben a narratívában, ugye a férfival szemben, és ha azt mondjuk, hogy ez itt az architektuális része lenne, mondjuk adott esetben ennek a könyvnek, akkor viszont azt is mondhatjuk, hogy a saját korunkban is szétnézhetünk egy kék szakál története kapcsán, és akkor láthatjuk azt, hogy ez a topik, ez a téma, hogy a nő mennyire erős, ez ott van 3-400 évre visszamenően ugye a történet, tehát az architextusokban, miközben a kortárs időben is ott van, hiszen legalábbis a verbális narratívákban. Ezt összeolvasni például egy Angela Carternek azokkal a szövegeivel, amikben ugye visszatérhetünk egészen a Piroska és a Farkasig. Tehát azt látjuk, hogy crossolhatunk, átmehetünk egy szöveges, architektuális világból, átmehetünk a képi világba, mit dönthetjük el, hogy mivel olvassuk össze az adott történetet, azt, amit látunk, ebben az esetben nyilván most itt a látványhoz fogunk kapcsolódni. Gyönyörű, szép, igen, itt a képek láthatóan tele vannak szimbólumokkal, tehát itt is ez a bizonyos olvasási készség, az olvasási készség szó, az olvasás szó is külön probléma csoportot jelent itt a silent bookokkal kapcsolatosan, de nyilván itt egy olyan erudíciót igényel, amivel a gyermek nem rendelkezik. Gyönyörű szépen lehet látni, ugye, hogy jön be a kék szakál, tehát ugye a jobb oldalán a könyvnek ugye ott van a kastély, amiben lakozik vala, és ez a két nő ott fog majd kikötni, a bal oldalon még nincs ott, és akkor szépen húzza be a kék fény. Nincs jelen még figuratívan ugye a kék szakál, de már ez a fajta megvilágítás, ez a fajta fény, illetve szín utal a jelenlétére. És akkor még egy kevéssé jól kimásolt képet hadd mutassak ebből a kiadványból. Nem hoztam most el, ezt most nem tudom, hogy itt van egy gyönyörű szép. Tehát arra mindenféleképpen bizonyíték többek között ez a kiadvány,
hogy több különféle szempontból, tehát van lehetőség egy úgynevezett architektuális megközelítésre, mezeje is van ennek a könyvnek, adott esetben ennek, és van egy úgynevezett, ugye ezt a szót választottam, egy transztextuális témacsoportban is megvan a helye, és ugye mutattad a Maros Krisztinának a Milyen színű a boldogság, most nem tudom, rettenetesen rosszul sikerült bemásolni itt a képeket, egy órával ezelőtt eltűntek a diáim, akkor elég visszautalni, hiszen mutattad a Maros Krisztának a munkáját. Ott is, ott ugye az, ha azt a verziót veszük, amiben ugye nem került be a verbális, tehát ugye a szöveges textus, akkor ugye arra fajta együtt gondolkodásra ad lehetőséget, amiben esetleg a gyermeknek, és ezt a gyermek is ugye ha a kézbe veszi, kipróbálhatja, ez egy stiláris szinkron. Szinkron időben nagyon hasonlóak a képek, miközben valóban szó szerint kézzelfogható érzéki hatásokat keltenek. És itt a felkeltett érzéki hatás késztetheti a gyermeket a beszédre, ugye? Hívja elő a fogalmat. Másképp nem. Tehát ezért nagyon-nagyon nagy kincs, és nagyon szomorú azt hallani, hogy még mindig nem tört be az alsófokú oktatásba és az óvodai nevelésben még nincsen jelen. Ez a könyvtípus, miközben ezek a gyerekek 10-12 éves korig úgy bírhatók szóra, hogyha érzékileg indítom meg ugye a nyelvhasználatot, az mozgósítja az emóciót, és az emóció fogja majd behozni ugye a fogalmat. Nem tudom, hogy hány percen van még. Jó, jól állok. Jól van akkor. No, és akkor a narratív várakozással kapcsolatosan most egy bocsássatot meg, egy picit hadd menjek már lejjebb, ez lesz itt a kedvenc témacsoportok. Ugye, hogy akkor most kinek is válasszunk, illetve kinek is készül a könyv? Van-e témacsoportos szempontból életkori osztást, bonthatjuk-e a könyveket, életkorok szerint csoportosíthatjuk-e? Nagy kérdés. Kiemeltem itt három könyvet, ezen a dián most két könyv látható, a következő dián szerepel egy harmadik, amit kint, a harmadikat kint találtam Barcelonában. Itt az elsőt, ugye Erika adta a kezembe, a témát nyilván aktuális. Nézzünk bele vizuálisan. Azt látjuk, a címet nem kell fordítani, mindenki számára egyértelmű, hogy mit jelent. Viszonylag jól tudunk tájékozódni a képen, egyáltalán nem kell itt most nagyon belemenni az elemzésbe. De megint csak egy velünk egyidős jelenséget tematizál szerintem ez a könyv képi szinten, az átmenetet. Azt, amikor egy megelőző állapotból lehet, hogy traumatizálást vagy traumát is át kell élnünk, átmegyünk, beavattatunk, mint egy szertartás jelleggel egy követő állapotba. Ez a könyv az alattal található Érkezés című könyvvel nekem mind a két esetben azt a fajta átmenetet és beavatási szertartás jellegű folyamatot képiesíti, amit eddig ilyen képi formában, vagy filmen, vagy pedig színházban láthattunk. Ha olvassuk ezeket az átmenetekről, beavatásokról szóló történeteket, eddig én inkább erről olvastam, és nem láttam, vagy színházban láttam. Ha ezeket a könyveket végigpörgetjük, akkor lesz egy nagyon-nagyon szép. Nekem volt színház élményem, és az első, a migránsok esetében érzem inkább a filmszerű jelenlétet. Na most a narráció miatt majd ehhez az utolsó, vagy az Érkezés könyvhöz vissza fogok térni. Hadd mutassam már be nektek ezt, mert hogy ez is átmenet téma, és amikor kivittem ezt a könyvet, nem, ezt ugye Erikától kaptam, tudom most már, de kint is megtaláltam, akkor úgy kiszaladt a számon, és hogy egészen széles ugye a témacsoportnak a kontextusa, és itt magunkba is kell néznünk, a saját neveltetésünkben miért nincs ott, és milyen típusú könyveket, vagy témájú könyveket tudunk beemelni.
Egy férfi, aki egyedül neveli a gyermekét, a nevelése során, a gyermeknevelés során valahogy elindul egy identitással kapcsolatos párbeszéd, és átmegy ugyanazon a folyamaton, aminek az a klasszikus három szakasza van, ugye az megelőző állapotból egy követő állapotba való átjutás során, ami az előző két könyv esetében és téma esetében is megvolt. Hogyan fogadja a közösség azt a valakit, aki fölvállalja a saját identitás váltását, de a borítón, nézzétek meg, a borítón egy gyermeket látok. Tehát ha a borítóból indulok ki, akkor itt a gyermeknek a nézőpontja lesz az erősebb, és amikor én ugye szóba jutottam a hallgatókkal, beszélgetünk erről a könyvről, akkor kiszaladt a számon, hogy én ezt nem biztos, hogy bemerném vinni. Egy picit lehet, hogy kíváncsi is voltam, hogy hogyan reagálnak, és a kolléganő azt mondta, hogy miért nem? Hogy gondolod azt, hogy nem? Nem is értette, ott volt az arcán, hogy miért nem vihetem ezt be alsófokú, bocsánat, az oktatásba. El kell döntenünk, beszélnünk kell róla, illetve beszélnünk lehet róla, de tény, hogy ebben az esetben, akkor, amikor a könyvet kézbe vesszük, akkor a borítón első körben a kisgyermek is innentől jelenik meg, és innentől kezdve az ő nézőpontja az, ami és ez a nézőpont viszonylag állandó is marad. Tehát végig a narratívában megmarad ez a nézőpont. Jó, és akkor most egy picit vissza lapoznék. Ugye többször utaltam már itt, nem tudjuk kikerülni a narratíva szót, miközben azt is olvassuk a szakirodalomban, vagy olvashatjuk a szakirodalomban, hogy a nagyon magasan, a narratológiát magasan művelő szakemberek körében, hogy kicsit lassítsunk már le. Akkor, amikor könyvekről, filmekről, illetve képről diskurálunk, ne legyünk annyira biztosak abban, hogy a szöveges történetekre kidolgozott elméleti fogalmi rendszer olyan magától értetődően használható a képek esetében is. Nem tudok most erre válaszolni, többször beleütköztem ebbe én is, és nem tudok ehelyett én sem jobbat. A Rufus Kinga könyvét itt azért emeltem ki, mert ugye nem mindegy az, én azt gondolom, hogy az adott Silent Book edukációs jelleggel készíthetünk-e Silent Bookot edukációs célokkal, vagy pedig nem, vagy pedig az adott könyv mondjuk inkább otthoni, vagy ilyen privát és intim és családi és egyédi és többes, de iskolai tantermi helyzeten kívüli használatra készül-e. Ennél csúnyább szavakat nem szeretnék ma már én sem mondani, hogy használatra készül, de ha kézbe veszük a Rufus Kinga könyvét, akkor ugye adja magát, ugye a könyvjelleg. Emese is utalt rá, ugye itt a krosszos jelenség, hogy akkor a papírszínház olvasható-e, vagy, és hol vannak a határai a könyv olvashatóságának. Ez a könyv is az általuma megidézett könyvekhez hasonlóan adja azt a funkcionális azonosítási lehetőséget, amit mi pragmatikai szempontból elvárunk a könyvtől. Van neki címe, van gerince, a gerincen ott van a cím, a borítón szerző van, cím van, könyvészeti adatok vannak, impresszum van, hátra is forgatható, gerinc van, kötött a gerinc, oké, maradjunk ennél, elkezdjük lapozni a Kinga könyvét, és ugye egyszer csak azt látjuk nála is, egyébként több más Silentben is, hogy valahogy fordítani kell. El kell fordítani a könyvet. A balról jobbra haladó lapozási irány egyszer csak megáll. És egy 90 fokot fordítunk a könyvön középre, mert úgy látjuk be, ugye, ezt a jobb oldalon látható képet. Abban a minutumban én azt gondolom, hogy a narratív sodrás, amivel kapcsolatos tapasztalata a gyermeknek van, bízzunk benne, hogy van, mert mesélnek neki otthon már 2 évesen, 1 évesen. Tehát ismerős neki a narratív építkezésnek, először csak az intonációja, aztán majd az szépen az eleme is, de amikor fordítok egyet a könyvön, abban a minutumban ez a sodrás, ez a dinamika biztos, hogy meg fog állni. Más nézést, más tekintetet igényel. Mi? Maga a kép. A kép, ez a kép is, ugye te is írtál róla, beszéltél róla több ízben már,
egy gyönyörű szép, egy nettóban egy nagyon-nagyon szép képi metafora. A megelőző oldalakon is ott lesznek ezek a képi építőelemek, ezek a klasszikus retorikai megoldásokhoz köthető képi elemek, de itt kitérülünk a narratívából, van egy kicsi időnk elidőzni. Ha ezt kimondjuk és végig gondoljuk, akkor viszont eszünkbe juthat az, hogy ezt egyébként annak idején már Cicero is mondta, hogy a jól felépített narratívában ott lesz ott a közé, és általában a középrészen az a rész, ahol egy picikét ugye, megállunk, elidőzünk, és kitérülhetünk, elgondolkodhatunk. Viszont ez a kép, ez a jobboldali kép, ez a metaforikus kép megint csak más jellegű nézést igényel, és befogadást igényel, kvázi akár azt is mondhatnánk, hogy értelmezést, mint a megelőző, illetve a követő képek. Itt, ha magunk elé idézzük a gyermeket, a gyermekről, a felhasználóról csak egy mondatot említettem, most akkor be is kell fejeznem, ugye? Jó, jól van, és igyekszem. Akkor azért azt se felejtsük el, hogy a metaforikus gondolkodásra és a képolvasás során a metafora értelmezésre hely bizony majd csak olyan 6-7 éves, 7-8 éves kora körül lesz, válik képessé. Mert hogy alapvetően egy olyan műveletet igényel, amit úgy hívunk, hogy behelyettesítés, és bizony az még neki nem megy, azt tud mondani a hallgatókkal is, ugye, hogy amikor lerajzolja a csillagszemű juhászt, akkor ő azt még ott egy teljesen szó szerint érti, tehát ő csillagokat fog rajzolni ugye a gyermeknek a szeme helyére, és amikor a csillagok köré kis párát rajzol, hogy az ott tényleg csillog, ott lehet látni és érzékelni azt, hogy kezd valami a behelyettesítés felé elindulni. De ehhez ezt a műveletet meg kell tenni. Ez a kép képzőművészeti értelemben önálló befogadást, önálló időtöltést, önálló odaállásra ad lehetőséget igényli, de lehetőséget is ad rá. És aztán mehetünk vissza a narratívába, és gyalogolhatunk tovább. A másik ugye ez a könyv, a Kinga könyve, a Rófus Kinga könyve, másrészt ugye azért is elképesztően izgalmas, és akkor még egy könyvet szeretnék gyorsan mutatni, amit Erikával, aki mindig ott csak ugye ajnározom, mert nagyon-nagyon remek jó találmány. Be lehet rajta nézni. Tehát megnyitja a narratívát térben is. Átalakul. Tehát maga a könyvtárgy kezdi a saját határait e kiadvány esetében is, nem megkérdőjelezni, átírni. Biztos, hogy alapvetően határozza meg a narratívát, magát, a narratív építkezést, de tény, hogy a könyvet kezébe vevő gyermektől is a narratív tudásnak, a narratív tapasztalatnak nem kicsi ismeretét vagy tudását igényli. Tehát nem vagyok abban biztos, hogy ez is erudíció kell, a tárgyal, ezzel a könyvtárgyal kapcsolatos erudíció szokatlan még, új nekünk, miközben a bensőségességnek és a belső nézőpont, tehát a kisfiú nézőpontjának a felvételéhez végtelenül és egy pillanat alatt megadja a lehetőséget. Nagyon sok az ablak, nagyon sok az ajtó, ugye, az elválasztottság, az összekötöttség, világoknak az elhatárolása kint és bent, és ezt a kint és bent játékot már a könyv a legelső, a szinte borítónál felkínálja, és rántja befele egyből az olvasót. Nagyon bízom benne, hogy itt lesz. Igen, bocsánatot kérek, ezért egyetlen egy képet tudok mutatni abból a könyvből, ami szerintem itt van. Erika adta ezt a kezembe, ez az egyik nagy kedvenc, és sajnos a rossz PPT-sort sikerült megmenteni. A Ladybug, ugye, a katicák. A katicák versenye, nem mondom, a katicák harca, elég nagy formátumú könyv, szokatlan a formátumunk, kellett a hely, egyetlen egy szót vagy mondatot erről a könyvről. Itt belép, ezt mindig idáig adok el, vagy jutok el, legjobb esetben is, belép a narratíva teremtésbe a könyv egy teljes egészében, a gerinc is. Ugyanis ezek a katicák elkezdenek versenyezni egymással, és azt a néhány képet nem tudom most nektek megmutatni, amikor már mindenki előre halad, és szétszakad a mezőny, és egyetlen egy kis bogárkal lemarad. De eltűnnek, aztán majd előjönnek. Mi az, hogy eltűnik, és előjön honnan? És elkezd ugye a könyv a saját testével ad teret a narratívának. Na most ebben az esetben itt az a paktum, az a szerződés,
nem tudok most jobb szót, amit egy olvasó megköt a saját olvasási, akár kép, akár szövegolvasási helyzetével, itt a gyerek le fog paktálni a kiadóval, paktumot és szerződést fog kötni ő saját maga is, aki kézbe veszi a szerkesztővel, a rajzolóval, elkezd több személyessé válni a történet, és itt még ez a könyv azt is felajánlja, hogy eldöntheti a gyerek, hogy kinek fogja meg szorosabban a kezét. Jó, tehát tárgykönyv, miközben nem a lapot használja fel, tehát nem az oldalt használja fel, ezt a médiumot, hanem azt a részét a könyvnek, ami a kezdetektől ott volt, a gerincet. És itt a vége Fusevile. A The Line lett volna, amit még, azt nagyon sajnálom, csak egyetlen egy képet hadd mutassak nektek, mert az talán sikerült ide bevarázsolni. Nem sikerült. Akkor az itt van. Ez lenne még egy óriási nagy dolog. Bocsánat, aktuális diat, és akkor már aktuális, igen. Ajánlanám ezt a figyelmünkbe, annál is inkább, mert ez a könyv megjelent másik címmel. Ugyanez a kiadvány, amikor nem az a címe, hogy The Line, hanem a Ceruza. Teljesen más irányból indítja ilyen értelemben a történetet a borító, hogy ez a művészekről szól, a jelhagyásról szól, a rajzolásról szól, és a játékról. Arról a játékról, ami szabadságot ad, még akkor is, hogyha néha félünk benne, és nem lehet másképp játszani, csak hogyha szabad a lelkünk, de ez fenn is tartja. Köszönöm szépen, és bocsánat ezért a rosszul összeállított diasorért, akkor átadom. Nagyon szépen köszönjük, és akkor Magonyné dr. Varga Emőkét hagy konferáljam fel, a Szegedi Tudományegyetem Juhász Gyula pedagógus karának tanszékvezetőjét, akinek az előadásának a címe Képekről mesélek. És akkor, amíg még itt a technikával foglalkozol, hadd mondjam el, mert egy röpke számítást végeztem, hogy közel 1000 gyermek látta ezt a kiállítást, ez biztos, és a további látogatói adatokat még nem számoltuk össze. És még egy büszkeség, hogy akinek mutattad a munkáját, a Gabriel Pacheco itt járt a galériában, a Blaske Zsuzsa jóvoltából tartott egy nagyszerű egésznapos workshopot is nálunk. Köszönöm szépen. Indítsak valamit itt a gépen. Igen. De kézjellel is nagyon megköszönöm, hogyha figyelmeztet. Tisztelt és kedves hallgatóság! Az előadásom egy csendes könyv kutatásnak az eredményeit és tapasztalatait fogja bemutatni. És felütésképpen egy kérdéssel kezdeném, amely elvezet bennünket az előadás fő témájához, bár eredetileg a kutatásban egy tágabb célzott tématerülethez kapcsolódott. Évek óta a kutatócsoportunkban, a Művészettel az Oktatásért kutatócsoportban, mikor képeskönyveket vizsgálunk és azok befogadását gyermekek körében, akkor feltesszük ezt a kérdést, mikor a gyermekek profilját megrajzoljuk, hogy ki szokott neked mesélni. És nagyon meglepőek a válaszok. Hosszú évek óta csak nem nullát közelíti a válasz, és ilyen szempontból homogének a válaszok, hogy a feleletben soha sincsen benne az óvodapedagógus. Annak ellenére nem, hogy tudjuk, hogy a gyerekek az intézményekben nap mint nap hallgatnak mesét. Vajon mi lehet ennek az oka? Én azt gondolom, hogy a felsorolt lehetőségek közül az utolsó kettő lesz az, ami most fontos lesz számunkra, de azért elmondanám az elsőknek a vonatkozásait is. Valószínűleg van a kérdés felvetésben annak a nyelvi, pragmatikai tartalmában, vagy fölépítettségben valami, ami a gyerekeket esetleg megzavarja. Abban az értelemben zavarja meg, hogy a személyes rémás nagyon hangsúlyos, és kifejezetten az én-te personális viszonyra utal, tehát, hogy te hogyan hallgatod a mesét. Rád vonatkozik, nem általában rátok, óvodásokra. Tehát lehetséges, hogy a gyermeknek ez eleve egy olyan élményt indukál, ez a kérdésfeltevés, amely inkább az otthoni környezetet hozza elő, és nem pedig egy közösségben hallgatott mesére vonatkozik. Lehetséges egyáltalán csak, hogy az adatfelvétel helyszíne ugyanaz, mint ahol általában a gyerek a mesét hallgatja, a tér kettős funkciója van, valahogy ez zavar és egy vakfoltot csinál a gondolkodásában. Lehet, hogy ezekre kell gondolni, de
az a valószínűbb, hogy itt tényleg a gyermek számára az a fontos, hogy a mesélésben legyen valami, ami intim. Legyen valami az, ami olyasmi, ami őt, mint hallgatót a beszélőhöz köti, de nem csak passzív befogadóként, hanem a mesélésben, a mese folyamatban ő szeretne személyesen is, szinte testi odabújással, fizikálisan is, szellemileg is jelen lenni, és ez a kiszokott neked mesélni kérdés ezt a fajta meseélményt indukálja a gyerekekben, ezért van ez a valójában torz válasz, amit adnak évről évre a feltett kérdésekre. És akkor, mert milyen is a Silent Book, ami erre, hogy a mesélés intimitását és a dialogikus elképzelését a gyermeknek kongruensé tegye, tehát mi is ez a műfaj, mi is az, ami ebben pont hogy segíthetne. Erre vonatkozóan még, mielőtt válaszolnék néhány gondolat két diáról, ennek a könyvtípusnak a bevonása a köznevelésbe, a közoktatásba, egyáltalán az otthoni gyakorlatba is, de most maradnék az oktatásnál, nyilván nagyon kívánatos lenne. Mi a helyzet most pillanatnyilag dokumentatív szempontból a köznevelésben és a közoktatásban? Maradnék az óvodás korosztálynál, tehát a köznevelésnél. Tudjuk azt, hogy vannak olyan intézményi elvárások, amelyeket az óvópedagógusok támaszkodva az óvoda vezetőre éves tervek formájában kidolgozhatnak, és ebben gyakorlatilag a szabadságuk szinte 100%-os. Milyen könyveket vonnak be, hogyan dolgozzák fel azokat, a mesélésnek milyen keretet adnak a saját csoportjaikban. Az ő elképzeléseiket persze meghatározza azért egy keretet adó rendszer, az országos köznevelési normákat megmutató óvodai nevelés országos alapprogramja, amelyben azonban kiírtam ide a diára, hogy mi az, ami a mesélésre vagy a képes könyv felhasználására, használatára vonatkozik. Hát csekély. Van tehát egyrészről az óvodapedagógiai gyakorlatban egy nagy lehetőség és szabadság, ugyanakkor nincsenek irányok, mutatók, ajánlatok, amelyek kimozdítanák az óvópedagógusokat abból az egyébként nyilván nagyon dicséretes gyakorlatból, hogy a népmese legyen középpontba, de hogy egy picit alterálják a pedagógiai gyakorlatot a kortárs mese vagy az új típusú könyvek irányába. Ez tehát nincs meg. Szabadság, de orientálás nélkül. A másik vonalon. Az óvodapedagógusok, jelenleg nyilván már a diplomás pedagógusok, akik dolgoznak, de nézzük most egy picit visszalépve azokat a valakiket, akik pedagógusok lesznek majd, vagyis jelenleg a felsőoktatásban, képzésben részesülnek, hogy hogyan is jussanak el a könyvhasználatig. Mi szabályozza a felsőoktatásban, az óvodapedagógus képzésben ezt az ügyet? Vannak szakspecifikus kurzusok, ezek meghirdetése lehetséges, és mögöttük a KKK, a képzési kimeneti követelmények, mely az óvodapedagógus képzése vonatkozóan mindösszesen ennyit tartalmaz. Ha azt akarom nézni, hogy milyen típusú könyvvel ismertessen meg a hallgatókat, mi az, amit felhasználhatok a tanórákon, tehát megint csak van egy nagy fokú szabadsága az oktatónak, ugyanakkor nincsenek oda vonatkoztatható irányelvek vagy ajánlások, amelyek mondjuk kötelezővé tegyék azt, hogy, vagy legalábbis erőteljesen javasolják, hogy az oktatási folyamatban próbáljuk ki az innovatív formákat is. Ennélkül is lehet tanítani. No, tehát akkor, ha a kutatások ennek okán arra fókuszálnak, hogy az innovatív formákat, technikákat, könyvtípusokat, műfajokat vigyük az oktatásba, akkor most arra gondoltunk, hogy méréseket végzünk ezzel kapcsolatban, hogy mi is az, ami ebben az ügyben egyáltalán feltérképezhető, vagy esetleg utána egy javaslat formájában megfogalmazható a további kutatás vagy az oktatás vonatkozásában. A célokat itt a dián lehet olvasni, ezekről most hosszabban nem szólnék. A fókuszba az 5-6 éves gyermekeket, az ő vizsgálatukat, befogadásukat helyeztük, az ő reflexióikat és a történetmondásaik, a narratíva alkotásaik jellemzőit igyekszünk föltérképezni. Most 2022-23-ban kezdtük meg, illetve folyamatosan zajlanak ezek a kutatások, elsősorban Szeged és környéke óvodáiban, és részben az otthonokban is. Több témafókusz jelöltünk ki a kutatásban, és több tudományterülethez kapcsolódóan igyekeztünk azért a határokat megvonni. Néhányat felsoroltam itt a dián. Általában egy 15-20 fős alany csoporttal dolgozunk, és
tehát a Magyarországon forgalmazott elérhető könyvekkel elsősorban, majd hogy miket választottak a kutatócsoport tagja és hallgatók, erről még fogok szólni, hogy mely könyveket, de ilyen témákat helyezünk középpontban, mint a narratív alkotás, aztán a képi percepciós ismeretek, jellemzők, pedagógiai, pszichológiai vonatkozások az átadók, a közvetítők tekintetében, és még ilyesmit is a zenész kollégák, hogy mi az, amit a csendes könyv elmondásakor, történetmondásakor a gyereknek a zenei effektusok, hangeffektusok tekintetében hát megmérhető vagy látható, hogy affinitása van ilyen irányba kinyitni a szövegmondást, mint olyat. Hangrögzítésekkel dolgozunk elsősorban. Most a kutatást befolyásoló tényezőkről is szólnék. Előtte ez azonban arról, hogy akkor végül is, ha most a Silent Book mellett döntünk, és ennek a teljesítményét nézzük meg abban a folyamatban, amely mondjuk egy művészeti, pedagógiai vonatkozásokkal rendelkező folyamat, ha inkább az otthoni környezetet nézzük, és sok tekintetben pedagógiai vonatkozásokkal rendelkező folyamat, ha az intézményi bevetés vagy felhasználást nézzük, akkor azt kell mondani, hogy egy olyan könyvről van szó, amely technomateriális értelemben ugye a képet helyezi előtérbe, olyannyira, hogy a kép valójában negligálja azt a másik komponenst, amely általában a hagyományos értelemben vett könyvben nagyon is meghatározó, ez pedig a szöveg, mégpedig annak az írott módusza. Marad tehát a kép, amely valójában a maximumra helyezi a maga teljesítményét. A kép az, amely felelős a hangulatadásért, a témák megrajzolásáért, a történet strukturálásáért, kiépítéséért, és faktuális értelemben a kép az, amely lényegében az egész jelenséget, amit könyv létrehozza, felépíti, megalapozza. Az előadásomnak éppen ezért is az a címe, hogy a képekről mesélek, ezt a határozó ragot használom, amelyet egy kisgyerek használt, amikor feltettük neki a kérdést, hogy a kutatás során, meg a könyv mesélése során ő mit csinált, és azt mondta, hogy képekről mesélek. Ez a ről utalhatna arra, hogy a képi tartalom alapján mondott valamit, de a szövegkontextusban kiderül, hogy ő igazából arra gondolt, hogy a képek, mint megfogható dolgok, azok, amelyek alapján ő létrehozta a történetét, képekről mesélek, mondta. Szóval a kép a maximumra jut, de olyan érdekes módon a Silent Book befogadása során, hogy közben mégiscsak egy kicsit tán szerényebben egyet visszalépve ad lehetőséget a szövegnek, a szónak, de ekkor valójában a faktuálist átjátsza egy szemiotikai dimenzióba, oda, ahol a szöveg már aként van jelen, ami úgy mondunk, hogy hangzó módusz, tehát meghívja azt a nyelvit, azt a szöveges, amely aztán a narratív kibontáshoz a kép mellett nagyon sokat hozzátesz, mert ez a műfaj úgy él, hogyha közben tudunk mesélni, és tudunk előadni is belőle, és történetet alkotni, legalábbis a kisgyerekek vonatkozásában majd mindjárt látni fogjuk azt, hogy ez a verbalitás nagyon fontos, tehát a szövegnek a szerepe lényeges, de módusszában a hangzó módusz az, ami átveszi a vezető szerepet. A kép, mint technomédium, tehát akkor a képről mesélek második jelentését fogom itt tovább becsetelgetni. A kép, mint technomédium szereperősödésének hatása a könyvel mesélés folyamatára milyen lenne? Itt a néhány ábrát vagy modellt fogok mutatni. Előzetesen csak annyit erről, hogy ha most az intézményi kereteket nézzük, hogy ma az óvodákban hogyan zajlik a mesélés, akkor azt kell mondani, hogy elsősorban a mese befogadó gyermek az mese hallgató. Akkor jó mese befogadó, ha jó hallgató. Tehát ha passzívan van jelen a mese hallgatás folyamatában, és ez nagyon nem is lehet másképp, mert rendszeresen csoportnak mesélnek az óvópedagógusok, és az, hogyha egy gyermek figyelme kiesik, vagy akár fizikálisan is próbál kimozdulni a térből, akkor az ő integrálása, visszaintegrálása a pedagógiai folyamatban meglehetősen nehéz dolog, pláne az olyan gyerekeké, akik bekiabálnak, kérdeznek, vagy a mesében aktívan szeretnének részt venni. Az otthonokban más a helyzet. Sokkal több lehetőség van arra, hogy dialogikus legyen a mese befogadásnak a folyamata, meg legyen a megfelelő intimitás. Azonban a mérések során azt tapasztaltuk, hogy itt is az otthoni körülmények között is a dialogikus mesebefogadásnak nagyon kicsi az esélye, amit adnak a szülők, inkább csak a képes könyvek vonatkozásában, de a Silent Book, mint olyan, ami adatfelvételeink szerint csak nem ismeretlen, vagy alig ismert könyvtípus.
Nézzük akkor ezeket a modelleket, csak néhány mondattal kommentálnám. Én kommunikáció elméleti szempontból írtam le itt azt, amit az előbb összefoglaltam. Tehát, hogyha a felolvasás az egyik könyv átadási vagy befogadási típus lenne, amikor az írott szöveget közvetítem regulárisan az előírt szöveg alapján, akkor ugye így néz ki egy modell. Egyelőre elég, hogyha csak most vizuálisan rátekintünk. A felnőtt adja át az információt a gyereknek vagy a gyerekeknek. Nem jelenti azt, hogy sosincs visszaáramlás vagy visszakapcsolás, de az alapirány az ez, a nyíl mutatja. Az illusztrált vagy képeskönyves mesélés esetében a dialogikusság, sőt a könyv fölötti metabeszéd kialakulása már egy sokkal lényegesebb elem és új elem az előzőhöz képest. Itt a felnőtt és a gyerek közti kommunikációt a nyilak irányával és az erősségüknek a megrajzolásával igyekeztem mutatni, hogy az különböző mértékű lehet, illetve a felnőtt és a gyerekek közötti is. Ennek akkor hát legalább három típusa van, vagy három vonatkoztatási pontja, hogy a kommunikáció itt hogy zajlik. És ez a már vizuális szempontból is nézzük, sokkal összetettebb ábra a Silent Book-kal történő mesélésnek a modellje, ahol az önkifejezésnek és az önreflexivitásnak is megvan a helye. Tehát tulajdonképpen ez a lehetőség adott, hogy a gyerek a felnőttnek meséljen, megfordul az irány, hogy a gyerek gyerekeknek meséljen, testvéreinek vagy a csoportszobában a többieknek. Itt már egészen bonyolult az ábra, amikor a gyerek és a gyerek közötti kommunikációról van szó egy képeskönyv apropóján, vagy egy képeskönyv segítségével, és ez pedig talán itt a legérdekesebb, amit fel kellett rajzolni. Ez a modell, ez megfelelne az olvasó felnőtt modelljének valójában, amikor a gyerek magának mesél. Ezt a kifejezést nem véletlenül használtam, amikor szintén egy ilyen mérés alkalmával megkérdeztük, hogy te mit csináltál, és akkor mondta, hogy magamnak meséltem. Miközben ott volt az adatfelvevő, volt a körülötte, de mivel ő beszélhetett belőle, ez volt a fontos, hogy magának mesélt, az önkifejezésnek, az ön megmutatásnak és az ön erősítésnek az eszköze is lehet a Silent Book. Tehát lényegében, igen, a könyvtípus fogadtatásával kapcsolatos tapasztalatok azok, amelyeket összefoglalnék még az elkövetkezőkben. Még van még bőven idő. Jó, hogy igaz, hogy zajlanak még a kutatások, és az eredményeket nem tudjuk összesíteni, de azért néhány olyan információ talán már a birtokunkban, vagy elgondolkodtam néhány olyan dolgon, ami most ebből publikussá tehető, vagy talán az irányvonalat már jelzi. Nézzük akkor a gyermekek válaszait azzal kapcsolatosan, hogy hogyan élik meg a Silent Book-kal való találkozást. Miközben itt ezt tudják olvasgatni is, azt elmondanám előjáróban, hogy tehát a mi felméréseink szerint a szülők, de pedagógusok nem ismerik a Silent Book-ot, és következésképpen a gyerekek sem. Úgyhogy amikor a pedagógiai folyamatban és az adatfelmérések során a Silent Book-okat, hogy így mondjam, bevetettük, akkor ez egészen erős hatást gyakorolt a gyerekekre, erős élményt adott számukra, és ez az új szituáció, hogy ők, amikor elmondta a felnőttnek, hogy de hiszen látod, nincsen benne betű, te is el tudod ilyen értelemben olvasni, te is tudsz belőle mesélni, ez felszabadítóan hatott. Mondhatnánk itt, hogy heurisztikus élmény volt a számukra, és nagyon szívesen vonódtak bele ebbe a folyamatba. A gyerekbefogadó szempontjából talán egy kicsit úgy is éreztük, azt mondhatnám, hogy a felnőtt tromfosztása zajlott, és az, hogy ezt a szituációt a gyerek nagyon büszkén élte meg, és hát tényleg egy önerősítőleg hatott rájuk. De aztán azt a heurika pillanatot nagyon gyorsan követte, és majd a párbeszédekből látják a következő diákon is egy más lelki állapot, megtorpanásé. Amikor a gyerekek megijedtek, hogy nagyon jó, hát alig várom ezt, hogy én meséljek, de ezt hogyan is kell? Mit is tehetek? Ezzel kapcsolatosan még nincsenek meg az adatok, hogy a gyermekek hány százaléka képes, és milyen kortól mesélni a Silent Book-okból, de azért tapasztaljuk, hogy többnyire inkább párbeszédes formák alakíthatók ki. Ugyanakkor vannak gyerekek, és
gyakran azt gondolnánk, hogy a literális környezetből jövők, és nem is olyan biztos, hogy ez így van, akik mégis tudnak mesélni a Silent Bookban, mert annyira inspirálja őket ez a lehetőség, a megmutatkozás, vagy kiderül, hogy sok testvérük van, majd mutatok egy pici riportrészletet egy 10 testvéres kislánynak a beszélgetéséből, amikor a gyerekek tán egymást tanítják mesélésre. Minden esetre sok minden tényezőt kell figyelembe venni ahhoz, hogy értékelni tudjuk ezeket a megnyilatkozásokat. Azt hiszem, közben ezt el tudták olvasni, hogy anyukák leírták a véleményüket, mert vannak levelező tagozatos hallgatóink, akik bevethetők voltak ebbe a kutatásba, és a saját gyermekükkel elvégezték a Silent Bookos mérést, hogy például a gyereke a fa alá kérte a könyvet, miután egyet megnézett, mert az olyan élményt jelentett számára, és hát olyat kérem, amiben nincs írás. Akkor van egy ilyen párbeszéd, ahol suttogva mondja a gyerek, hogy igen, mennyire tetszik, és hogy az a lényeg, hogy szeretné hazavinni, meg jó belőle nézegetni. És itt van ez a tíz gyermekes vagy testvéres kislánya, a Rozi, aki egyébként 4 éves kislány, és rögtön nekiállt, amikor mondja, hogy nem tud mesélni, de azonnal beszippantotta a könyv képanyaga, és miközben rázta a fejét, hogy ez nem megy, már lapozta is, és már kérdezett, és már benne is volt az egész történetben. Vagy itt például, hogy annyira izgatott lett a gyerek, hogy kérte, hogy minél hamarabb kezdjenek el mesélni, és akkor ott van, kivastagítottam, hogy ez az, erre vártam, és rugózott a térdén nagy örömében, hogy ő akkor ezt megkaphatja, és majd mehet, mint a stopperórával kezdte is a történetmondást. Aztán itt is van még egy érdekes eset, egy nagyon okos, nagyon ügyes, 6 éves kislány, gyönyörűen a Milyen színű a boldogság könyvet első rátekintésre összekapcsolta, összefűzte az oldalakat, és hát büszke is volt rá, úgyhogy, ja nem ez az a dia, akkor majd mindjárt visszalépek, akkor elmondom már, hogy büszke is volt rá, hogy megalkotta a történetet, és kérte az édesanyjától, aki rögzítette angol, hogy játssza vissza neki, mert ő meg akarja hallgatni a saját történetmondását, és hát nagyon örült annak, hogy ő egy szövegművet hozott létre. Ez pedig a másik, hogy itt megint azt mutatja, hogy a gyermek hogyan éli meg a könyvhöz való viszonyát, hogyha elolvasták, látják azt, hogy félti a gyerek ezt a kincset, hogy ő a mesélésben most ilyen módon vehetett benne részt, hogy azt nem szeretné már, hogy az óvodában mások is lássák ezt a könyvet, és bekiabáljanak, és azt mondják el, amit ő akar elmondani, mert ez most csak is az övé. Tehát kincsként élte meg ezt a könyvet, illetve a hozzá kapcsolódó mesélést. Itt van ez, amit mondtam, hogy újra kérte, hogy olvassa fel, akkor ezt már tulajdonképpen el is mondtam közben. Hogy a mesélés sikeres legyen, nagyon sok minden kell hozzá, általában is, de egy Silent Bookos meséléshez feltétlenül. Még szakmai tudományos szempontból van átgondolni valóm, de azért 2 diával merészkedtem most eljönni, hogy szerintem, itt a kémiából vettem át kifejezést, endoterm meg exoterm, talán a termet azt kihagyjuk, de az endo maradhat, endohatás, hogy vannak olyan jellemzők, még 5 percen van, köszönöm, amelyek befolyásolják azt, hogy milyen lesz ez a mesélés, de akkor most ennek a kérdéseiben nem mennék bele, látják, hogy sok betű van a dián, tehát sok minden van. Az exohatás, amikor a gyermek kogníciói attitűdje, képességei hatnak, akkor azok mégis a történetmondást hogyan formálják, ezt foglalja össze. Az exo vonatkozásokra az előbb adtam példát az idézett részekkel, az endora pedig akkor egy kicsit, talán ennyi most belefér még, hogy gondoltam, hogy igaz, hogy fél év vége fele közeledünk, de az endo hatást, hogy a valamikori vagy a leendő közvetítők majd hogy gondolkodnak könyvekről, egy olyan Silent Bookot vetettem be, amely itt eljöttem a kiállítást megtekinteni, és akkor találtam egy olyan nagyon érdekes könyvet, ami hát a képregényhez közelíti a Silent Bookot, és Grimm meséket dolgoz fel ilyen nagyon attraktív módon. Hát nagyon erősek a színek, egészen különlegesek az ikon használat, ugye az ikonnak az ikon, az index, a szimbólum formáit rendkívül erőteljesen komplikálja. 2 oldalba mondja el a Piroska és a Farkas című mesét, gondolom közben rájöttek. Mit gondolnak erről a hallgatók, mint leendő közvetítők egy ilyen, hát nem éppen kanonikus könyvről és megoldásról? Ez az elkeserítő eredmény született. A fekete színnel írt számok a 3. éves hallgatók, végzős hallgatók válaszai.
azoké a hallgatóké, akik részt vettek már sok szakmai gyakorlaton, a mentoraiknak a szemléletét átvették, és ott van a kék szám, egy kicsit jobb, ők az első évesek, akiknek egy kortárs gyerekirodalom kurzuson részt kellett venniük, és azért a végén egy icipicit megveregettük a vállunkat, jobbak a számok. De az biztos, hogy az innovatív könyvekre való ráhangolása a leendő odvapedagógus generációnak nem könnyű feladat. És hát itt jönne egy olyan témasor, amit akkor most nem fogok tudni bemutatni, de egyrészt összefoglaltam a narratív jellemzőkkel kapcsolatos eredményeket. Nem is tudom, melyiket válasszam közülük, mert lesz még a képi percepcióra vonatkozó is. Talán belekezdek, aztán majd abba hagyom, amikor vége van. Jó, hogy már hogy az időnek. A mesei struktúrák működésben hozatala például, ez is egy izgalmas dolog. Itt vissza is utalnék Daróczi Gabriella előadására, itt a narratíva képzés ügyére, hogy mi az, ami befolyásolja a gyerekeket. A Csimota kiadó könyveivel mértünk. Elmondanám azt egyébként, hogy a hallgatói mely könyveket választották mérésre. A kutatócsoport elsöprő sikerre Milyen színű a boldogság kötet mellett voksolt. Az otthont is bevetettük a mérési folyamatba, és a Csimota kiadónak egy-egy könyvét, illetve egy külföldi licensz alapján nálunk is kiadott a Hová tűnt a torta című, a böngészőkhöz közeli típusú silent bookot. Az egyéni felmérések során viszont a Milyen színű a boldogság mellett nagyon nagy százalékkal a Csimota kiadó könyvei győztek, amikor a hallgatók szabadon választhattak egy-egy mérésre esett tanulmányra könyveket, és a Piroska és a Farkas Baranyai B. András illusztrációjával tetszett a hallgatóinknak, a Csizmás Kandúr Bodonyi Panni illusztrációjával, a Három kismalac papkatájéval, és még volt Szepesi Szűcs Barbarának a Csipke Rózsikája, ezeket választották nagy százalékban a hallgatóink. De ezekre vonatkozóan vannak itt most adatok. Tehát például, amikor a mesei struktúrák működését néztük, akkor láttuk azt, hogy például a láncmesének a szerkezete visszaköszön a gyerekek meséjében, vagy az, hogy frazeológiai egységeket használnak. Egy kislány nem mondta azt, hogy farkas, hanem csak azt, hogy forró vizet a kopaszra, és már is visszahelyezte magát, hogy belehelyezte magát a hallott történetbe. Néha a Grimm mesék silent bookos feldolgozásánál akadály volt az, hogy a mesét ismerte a gyerek. Ezt tapasztaltuk, hogy ha ismeri a történetvezetést, nagyon nehezen hangolódik rá a képekre, nem hagyja magát a képek által irányítani, akkor az előzetes ismeret dominánsan működik. Alig lehetett a gyereket visszarántani a könyvhöz, ezt több alkalomban tapasztaltuk egyébként. Vannak nem látható, de kikövetkeztethető dolgok, amelyeket beépít a gyerek. Itt például a már említett kislány, mi lehet a tervük, kérdezi az adatfelvevő, vagy beszélgetnek, hogy kiválják a hasiát, ha így válják ki, elválják a haját. Tehát ő már itt következtetett, hogy mi lesz itt ez az ollósor, hogy itt belevágunk előbb-utóbb dolgokba. Tehát, hogy ezek a könyvön túlnyúló esetek, ezek nagyon, nagyon tanulságosak voltak. Vagy például a nézőpontváltás alkalmazása. Volt olyan kisgyerek, aki például észrevette a szereplőknek a hazugságait kép alapján, fondorlatosságait, vagy meg tudta tenni azt, hogy áthelyezte a nézőpontját a másik szereplő tudatába. Egészen meglepő volt, hogy egy-egy ilyen fordulat is érződött a gyerekek mesélésében. Ismétlődések észrevétele a Csizmás Kandúrnál, és annak beépítése a történetmondásba, itt ezt kiemeltem, hogy a búzaszálakat, az például egy gyerek így vezető elemnek használt, a narratív vezető elemnek. Érdekesek az aktualitások, hogy mit tesz be a gyermek a történetében, mire utal, mit élt meg. Például a farkassal való azonosulást, beszélgettek róla, tudja, hogy gonosz, de akkor is ő neki kihullott a foga is, a farkasnak meg szép nagy fogai vannak, tehát azért mégiscsak inkább vele azonosulna. Vannak aztán ilyen kreatív, kreált elemek, amelyekkel a gyermek a történetvezetését kiegészíti azért, hogy összeálljon valamiképpen az egész történet. Hát itt lehet, hogy kiemelném ezt a számomra nagyon érdekeset, hogy bizonyára ismerik Túri Lillának a Ló című, hát ez majdnem silent book, inkább képes könyv, de érinti a kategóriát talán, ami a trójai faló történetét dolgozza fel gyerekeknek a ló perspektívájából. És ugye van egy oldal, ahol lángol minden a ló körül, és az nagyon megragadta a kislányt, és azt mondta, nem értette, hogy mi történik, mi ég ott, meg kiért, és mi miatt, és akkor azt mondta, hogy szerinte azért, mert a faló T-rexé változott, és akkor ott tudott fölgyújtani maga mögött mindent.
Tehát ezeket az előzetes ismereteket annak érdekében, hogy kerek legyen a narratíva, törekedtek a gyerekek megrajzolni. És akkor itt a képi dekódolással kapcsolatban vannak vonatkozások, de gondolom, hogy akkor ez az, ami most már nem fér bele. Lehet, hogy akkor búcsúzásképpen ezt az két diára írtam fel, ezt a dialógus részletet fogom felolvasni. Ez a nagyon erőteljes rózsaszín kép áll a beszélgetés hátterében, és a Milyen színű a boldogság utolsó színeket is összegző képe. Így hangzik a párbeszéd. Lapoz a gyerek. Ott egy lány. Az én vagyok egy fiúval. Annyira szeretek minden fiút, mint a fene. Kérdés. Igen, mit csináltok? Ott állunk a holdon. A fiú meg repteti a lufit. Itt meg egy egész csiga van, mutat a fán a pillangóra. Miről szólhatott akkor ez a mese? Hát arról, hogy én mindenhová mindent megnéztem. Úsztam, repültem, itt voltam, itt se voltam, mutatta a könyvben, hogy hol volt és hol nem volt. Mit veszel észre itt az utolsó képen? Hát, gondolkozik, nézi a képet, csak egy szint látunk? Nem, itt van mindenki. A macska, a néni, a lány, a majom, és milyen színeket látsz? Az összeset. Simogatja az egész képet. Tetszett ez a mese? Igen, nagyon tetszett, nevet közben. A majom adja nekem a diót. Miért tetszett? Mert én mondtam, hogy milyen dolgok vannak, és én mentem mindenhova. Azt hiszem, ez a párbeszéd összegzés mindazt, amit eddig elmondtam. Köszönöm a figyelmet. Nagyon szépen köszönjük. És Tusori Eszter pszichológus következik, és az ő előadásának a címe Mesék szárnyán szavak nélkül. Szeretettel köszöntök mindenkit, Tusori Eszter vagyok, köszönöm szépen a meghívást is, és hát nagyon nehéz így utolsó előadóként így a rengeteg jó előadás után megszólalnom. Nagyon érdekesek voltak az előadások, most én úgy döntöttem, hogy az arányok tartása miatt én ülni fogok, illetve hogy túl sok dolgot kell egyszerre csinálni a diákkal is, úgyhogy így lesz a biztosabb. Debrecenben dolgozom egészségpszichológusként, ott végeztem az egyetemen is. Azóta elvégeztem egy coach és trénerképzést, illetve integratív gyerekterapeutaként végzem még a képzést. És 2016 óta foglalkozom gyerekcsoportokkal. A Debrecenben kollégákkal, kolléganőkkel Lehetsz király elnevezésű gyerekfoglalkozásokat tartunk, ahol érzelmi intelligenciát, szociális készségeket támogató, fejlesztő, játékos, mesés feladatokkal próbálunk a gyerekeknek segíteni különböző problémák esetén. És innen is jött a mesékkel való foglalkozás. És most az elején az előadásomnak én szeretnék egy kicsit a mesékről beszélni, hogy miért is jók a mesék, és mit adnak, így akár pszichológus szemmel is, igazából nekünk is, illetve a gyerekeknek is. Tulajdonképpen, hogyha a mesékről szólunk, akkor nincs olyan élethelyzet, amelynek ne lenne egy mesebeli párja. Hogyha belegondolunk, hogy bármilyen élethelyzetet nézünk, mindenre akár találhatunk a népmesék közül főleg, leginkább valamilyen mesét, ami pont azt a problémakört foglalkoztatja, vagy pont azt a problémakört tárja fel. Hogy hogyan is lehet a meséknek akár terápiás ereje is. Tulajdonképpen, hogyha megtaláljuk ezeket a meséket, amik az adott életszituációkhoz illenek, akkor tulajdonképpen az egyén számára találunk egy olyan utat, ahol a mesehőse hasonló problémakörrel küzd, azonban
bár lehet, hogy a mese elején valamilyen elakadás történik, de mégis valamilyen megoldást talál a mese során az adott problémakörre. És ez az egyén számára tud egyfajta útmutatóul például szolgálni, és amelyet utána a saját életébe vissza tud vezetni, és akár a saját probléma megoldását tudja ezáltal így elősegíteni. Ugye minden mese arról szól, hogy egy rossz helyzet tulajdonképpen jóra fordítható. Mesehőstek általában útnak kell indulnia. Tulajdonképpen a meséknek az első 2-3 mondata kezdődik azzal, hogy van egy kezdeti egyensúlyi állapot. Körülbelül a 4.-5. mondatnál már ez a kezdeti egyensúlyi állapot már meg is törik, és a mesehősnek útnak kell indulnia ahhoz, hogy ezt a kezdeti egyensúlyt helyreállítsa valamilyen úton, módon. És a mese az tulajdonképpen nem csupán a konfliktusokat ismeri, hanem ezekre a megoldási eszközöket is megmutatja. Lehet, hogy egy varázseszköz, egy mágikus tárgy, egy segítő áll a rendelkezésére a mesehősének. Tulajdonképpen nagyon sok akadályon is át kell akár mennie a mesehősnek. Itt akár fejlődik is a mesehős tulajdonságokkal, különböző értékekkel, mire a mese végére érünk. Olyan dolgokkal gazdagodik, amelyekkel a mese elején nem rendelkezett. Ezáltal egy magasabb szintre kerül a mese hőse, és ezáltal mutatja így a fejlődést is a mesében. Így a mesék azt az üzenetet hordozzák, hogy tulajdonképpen az ember élete során bármikor több lehet annál, mint amit az adott pillanatban éppen megél. És hogy ami a világban rosszul működik, azt tulajdonképpen meg lehet változtatni. Ezeket az üzeneteket hordozzák a mesék. Nagyon érdekes ez a világ kifejezés, ugyanis a mese az háromféle világot is magában foglal. Világként emlegethetjük a mesében az univerzumot is, illetve a szűkebb lakóhelyünket, illetve a belső világunkat is. És ez a világ tulajdonképpen a mesékben, ez a három világ össze tud kapcsolódni, szintézésbe tud kerülni, és így a mesék tulajdonképpen a káoszban egyfajta rendet teremtenek. És hogy nézzük meg, hogy mi történik mesehallgatás közben. Én pszichológusként szoktuk a kollégákkal emlegetni, hogy na, beállt a mesetransz. Tulajdonképpen, hogyha mesélünk a gyerekeknek, vagy akár felnőtteknek is, nagyon sokszor észrevesztük, hogy tulajdonképpen a mesehallgatóban is már egyfajta belső folyamat elindul. Kisimul az arca, megnyugszik, a szorongás általában lecsökken, sokkal nyugodtabbá válik, ellazultabbá válik, tehát fizikai szinten is megjelennek ezek a jelek. Sokszor a mesehallgató kedve is megváltozik. És ez a mesehallgatásnak a jelensége lehetőséget teremt a mesehallgató számára, hogy tulajdonképpen megmerítkezzen a tudattalamban, az ősképekben, hiszen a mesék különböző archaikus szimbólumokat tartalmaznak, amikkel a mesehallgató tulajdonképpen találkozik. És ezáltal, ezzel a megmerítkezéssel így találkozik a belső képeivel, és tulajdonképpen ezáltal tud egy ilyen belső fejlődést is megélni. Nagyon sokszor emlegetik, hogy a mesélés az egy ősi, egyetemes, minden kultúrában mágikus, rituális jelenség. Ha megnézzük a különböző kultúrákat, például az eszkimóknál, ott nagyon fontos volt a mesélés, hiszen a mesékben fogalmazott jó tanácsokat, különböző instrukciókat, az eszkimóknak nagyon fontos volt megfogadni, hiszen nekik életre való tanácsokat adtak, hogy a sarki éghajlaton igazából a túlélésüket biztosítsák. Így adták át generációról generációra azokat a bölcsességeket, amik igazából az ő túlélésüket eddig is elősegítették. Beszélhetünk arról is, hogy a különböző rétusoknál is nagyon fontosak a mesék. Például a zsidó házassági ceremóniákon tulajdonképpen ilyen életmeséket mondtak az ifjú párnak, hogy ezáltal is felkészítsék őket a közös életükre. Vagy említhetjük azokat is, hogy például a halottaknál is különböző virrasztó meséket mondtak.
Magyarországon régen volt olyan szokás, hogy ha egy nagyon magas köztiszteletben álló személy elhunyt, akkor meghívták azokat a mesemondókat, akiknek a leghosszabb és legszebb virasztó meséik voltak, hogy nyilván minél tovább tudjanak ott, úgymond, amikor az ember átlép egyik életszakaszából a másikba, jelen lenni a halottjukkal. Illetve az afrikai mesemondókat is kiemelhetnénk itt, hiszen ők róluk úgy tartják, hogy őket a halottak vezetik, és a szívük irányítja őket. Tehát, hogy ha megnézzük, hogy nagyon sok kultúrában már régóta a mesemondás az egy hagyomány volt, és hogy nagyon köztiszteletben álltak ezek a mesemondók. Hogyha megnézzük a mese hallgatásnak a jelenségét, és ahogy említettem ezt a mesetranszot is, akkor tulajdonképpen azt mondhatjuk, hogy egyfajta lélekfrissítés történik a mese hallgatás során. És emellett a lélekfrissítés mellett akár konkrét megoldásokat is észrevehetünk a mesékben. A meséknél szoktuk azt mondani, hogy ez a mesetransz egyfajta éber, módosult tudatállapothoz is hasonlít, és ezek által, a jelenségek által egyfajta belső felismerésen, belátáson keresztül tud a személy fejlődni. Itt jelentkezik tulajdonképpen a meséknek a terápiás hatása is. Most nézzük meg azt, hogy mit tanulhatunk a mesék hőseitől. Egyrészt, ha megnézzük, a mese hősöknek általában nincsen nagyon kiemelve a múltjuk, nem nagyon foglalkoznak a jövőjükkel, hanem inkább az állandó jelenben élnek. Ők nem tervezgetnek, nem szoronganak, konkrét lépéseket tesznek az adott problémakör megoldásáért. Teszik a dolgukat, és ezáltal így a mese hallgatót is egyfajta elmozdulásra tudja késztetni. Nagyon fontos, hogy a mesék felelősségvállalásra szólítanak fel, magunk, illetve a környezetünk iránt is. És hogy a mese hősei folyton úton vannak. A cél az nagyon sokszor csak több akadály leküzdésével érhető el, és egyfajta szintemelkedéssel. Minden élethelyzetben megvan a kulcs, hogy lehet azt az élethelyzetet megoldani, viszont ehhez a megoldáshoz meg kell ismernünk a kulcsot, meg kell ismernünk a zárat, és meg kell ismernünk azt is, hogy nyílik ki ez a zár. És ugye a mesék terápiás hatása nem a mesék értelmezésében rejlik, hanem inkább azon a tudáson, amit a mesehősöktől tanulhatunk, hogy egy gondolat csak akkor nyeri el értelmét, hogyha megvalósítják. Nézzük meg azt, hogy miért is nehéz annyira mesélni. Ahogy jönnek hozzám is gyerekek, én kérdezgetem mindig őket, hogy szoktak-e nekik mesélni. Szülőkkel is sokat beszélgetünk, hogy szoktak-e nekik mesélni. Nagyon sokszor mondják, hogy hát ők, nekik nem, a meghallgatott mese annyira nem érdekli őket, nem köti le őket, inkább mesét néznek. És arra jöttem rá, hogy nagyon nehéz a mai felnőtteknek akár az élő szóval mesélés. Nekem volt egy ilyen érdekes történetem, csoportot tartottam az egyik helyszínen, és így a szülő mesélte nekem utána, hogy hazament a kislány, és így elcsodálkozva mondta, hogy anya, képzeld, Eszter néni a szájával mesélt. Azért, mert hogy ezt a mesét én nem olvastam, hanem fejből mondtam. És hogy nyilván észrevehető a különbség. Tehát, hogyha fejből mesélek, ez a úgymond mesetransz egyből létrejön. A könyvből mesélés, a könyv az mindig lesz ott egy határ, és hogy ha nem úgy hangsúlyozom, nem olyan szintű a mese, sokkal nehezebb azt létrehozni. És hogy nagyon kevesen mernek fejből mesélni élő szóval. Nagyon sokszor azt mondják, hogy nincs fantáziájuk, vagy nem tudnak úgy kitalálni történeteket. És én azt gondolom, hogy a Silent Book itt tud belépni fontosságilag ebbe a térbe, hiszen ad egy fonalat a mesélőnek,
hogyha neki nincs is fantáziája, vagy úgy érzi, hogy nincs fantáziája, mindenkinek van valamennyi fantáziája. Ez a Silent Book igazából tud neki egyfajta ilyen vezérfonalat adni a meséhez, hogy ott valamit ki tud találni. Nem kell neki azon gondolkozni, hogy ez most jó vagy rossz, vagy hogy fogom kikerekíteni a történetet, igazából a képek vezethetik a mesélést. Nagyon fontos, hogy itt nincs két egyforma történet. Itt egy pszichológiai fogalmat kell behoznom, ez pedig a projekció. Ezt valószínűleg így ismerik is, hogy tulajdonképpen a belső tartalmakat vetítjük a látott képbe. Nagyon sok pszichológiai teszt is így működik, a projektív tesztek, hogy tulajdonképpen nincsen jó vagy rossz megoldása, hanem arról szól, hogy mi van belül. És ezért is a Silent Book-oknál nem lehet azt mondani, hogy van két egyforma történet. Még úgy is, hogy van egy címe, illetve van egy ajánlott tartalma az adott történetnek, mégis nagyon különböző történetek tudnak születni. Ugye vannak a Silent Book-nak úgymond ugyanúgy pszichés hatása is. Ezek közé én első körben ennek a narrációnak az élő erejét sorolnám. Hogy itt tulajdonképpen a mesélő, és akár a mesehallgató is, és ahogy az előző előadásban is szó volt róla, hogy akár közösen alkotják meg a mesét, és mindketten belépnek a mese világába. Nagyon fontos, hogy itt a történet bármikor változtatható. Bármikor ki lehet akár hagyni részeket, be lehet hamarabb fejezni a mesét, sőt, ha vége van a könyvnek, még akár tovább is lehet gondolni. És ez a része ad egy pici kontrollt tulajdonképpen a mesélőnek is, illetve a mesehallgatónak is, hogy nekem van erőm változtatni a történeten. Nem egy adott sablont fognak nekem elmesélni, hanem én is megélhetem azt, hogy tudok tenni a dolgokért. Meg kell említenünk az empátia fejlődését is a Silent Book-oknál. Ez főleg akkor jön elő, hogyha mondjuk csoportnak mesélünk, vagy pedig a csoportban úgy dolgozom a Silent Book-kal, hogy közösen mesélünk, és mindenki mondhat mesét. Itt ugyanis el kell fogadnom, hogy a másiknak nem az a gondolata lesz az adott képről, mint amit én kigondoltam, és valahogy késleltetnem kell, vagy vissza kell magam tűrtőztetni, hogy tulajdonképpen beleszóljak, hogy hát de ez nem is úgy történt. Mert hogy el kell fogadnom, hogy a másik szempontjából van egy másfajta megoldás is. És itt képes vagyok a másik lelki állapotára is rálátni, együtt tudok érezni vele, és akár egy empátia fejlődésről is szó lehet itt. Ami még szerintem nagyon fontos a Silent Book-oknál, hogy annyi történik, amennyit a lélek éppen elbír. Ez nagyon fontos szempont a meséknél, és én itt főleg a hallott meséknél, illetve a Silent Book-oknál mondanám, hogy sokszor kérdezték tőlem, hogy bizonyos mesét engedjenek-e a gyereknek megnézni filmen. Konkrétan ez a Harry Potterről volt szó, és 6 éves volt a gyerkőc. És én mondtam nekik, hogy hát jó, mert hogy már előtte nagyon sok mindent olvastak, de hogy előtte olvassátok el. Ugyanis, ha elolvassa a gyereknek, akkor ő a fantáziájával annyit képzel el, amennyit az ő lelke elbír. Nem lesz túlterhelve, nem lesz túlterhelődve. És utána, hogyha már végigolvasták és tudja a történetet, utána már nem lesz olyan vészes a film megnézése sem. És hogy itt tulajdonképpen a Silent Book-okra visszakapcsolva, ugyanez történik, hogy annyit látok bele a képbe, vagy annyit veszek észre belőle, amennyit így pszichésen elbírok. És ezért mondható az, hogy mondjuk például egy olyan történet is, ahol lehet, hogy félelmetesebb karakterek vannak, és mondjuk egy kisebb gyerekről van szó, hogyha ezt ő meséli el, vagy hogy ő mit lát a képben, akkor az ugyanúgy elfogadható az ő nézőpontjából is, és nem fog túlterhelődni. Tehát, hogyha mondjuk ő, nem tudom, sárkányokkal leszúrja, vagy valami olyan dolgot látna, hogyha azt az ő fantázia világával keverjük, vagy az ő fantázia világába helyezzük el, akkor tulajdonképpen nem fog túlterhelődni. És nagyon fontos, hogy ugye a mese az bennem történik, nincs előre megírva.
ez ad egy olyan szabadságot is, hogy ha én úgy érzem, akkor itt megállhatok, vagy itt lekerekíthetem a történetet, vagy azt mondom, hogy csak erről a képről mesélek. Ad egy belső szabadságot, hogy itt tulajdonképpen az, hogy bennem történik, hogy én vagyok aki irányítja a történéseket, ad egy én erőt, egy önbizalmat, ezáltal is nagyon sokat tud fejleszteni a gyerek lelki világán. Az, hogy ő neki van hatása a körülötte lévő világra, azt az érzést tudja kelteni benne, hogy igenis, van hozzá erőm. És nagyon fontos kérdés, ezt a meseterápiában is gyakran szoktuk használni, hogy például a gyerekcsoportokban nem azt kérdezem meg, hogy miről szólt a mese, vagy mi tetszett a legjobban, hanem hogy hol találod meg magad a mesében. Mert ezzel a kérdéssel én egy teljesen más dolgot fogok tőle megkérdezni, hogy hova tudja magát elképzelni, hol érzi magát jól abban a mesében. Ez mondjuk tud egy képet adni arról is, hogy mondjuk ő hol van az adott élethelyzetében. Ha ő most ott van egy útkereszteződésben, és ott lapul egy bokor alatt, és nem akar onnan kijönni, elképzelhető, hogy ő most ilyen nagyon tétován, nagyon feszélyezetten érzi magát, hogy még nem tudja, hogy merre induljon. És hogy akkor már ott lehet hozzá nyúlni olyan szempontból, hogy mire van szüksége, milyen eszközre. Lehet a mesenyelvén is akár, hogy most milyen mágikus tárgy lenne jó neked, vagy ha egy varázspálca most itt teremne, akkor mit csinálnál vele? Miben tudna az neked segíteni? És így a mesevilágán keresztül tudok neki egyfajta megoldást biztosítani. Illetve az, hogy a Silent Bookban tulajdonképpen, ahogyan ezekkel mesélünk, ahogy a kutatásban is nagyon jól megmutatkozott, hogy oda-vissza történik a mesélés. Tehát, hogy létrejön egyfajta párbeszéd a mesélő-mese hallgató között, és nem fixek a szerepek. Tehát, hogy meg tudjuk azt is csinálni, hogy a hallgató kezdi el folytatni a mesét, vagy utána én alakítom még a mesét, és hogy ez egy kölcsönös, bizalmi, intim helyzetet tud teremteni a mesélő-mese hallgató között. Megnézhetjük azt is, hogy terápiás helyzetben mondjuk én kipróbáltam a Silent Bookot is, és nagyon sokféle lehetőség rejlik benne. Én azt gondolom, hogy ezek még nagyon kihasználatlanok, és lehet, hogy erre későbbiekben nagyobb hangsúlyt kellene akár a pszichológus képzésben is helyezni, mert hogy a Silent Book segítségével meg tudom alkotni például a kliensnek a saját meséjét. Nem kell feltétlenül az egész könyvet elmesélni hozzá, lehet, hogy csak egy képről lesz szó. De hogy azáltal, hogy őt is mondjuk megkérdezem, hogy hol találja meg magát a mesében, gyönyörűen tudok képet kapni arról, hogy hol van ő elakadásban az életében, miben tudok segíteni, mire lenne szüksége. Sokszor nem kell ugye az egész könyvet elmesélni, hanem egy-egy kép is tud történetindító lenni. És ezek segítségével, hogy akár a mesének a kontextusán belül kezdem el kérdezni, hogy itt most mire lenne szükség, itt most ki tudna segíteni, hová indulna, ha találkozna egy bölccsel, akkor mit mondana. Ezek a mesének a kontextusának az elemei tudnak olyan segítséget is nyújtani, amik utána a saját életében is egyfajta változást tudnak elindítani. És én azt gondolom, hogy nagyon jól lehet használni csoportfoglalkozásokon is. Nekem egy érdekes tapasztalatom volt azzal kapcsolatban, egy kis csoportos foglalkozásban, bátorságképző foglalkozásomon próbáltam ki az egyik mesekönyvet, és nagyon érdekes volt, hogy az egyik kisfiú, hát igazából dadogott, de ez nem a klasszikus dadogás, hanem így húzta nagyon a szavakat. Valamikor jobban csinálta, nyilván fáradtabb volt, és nagyon érdekes volt, mert tudom azt, hogy a dadogásnál sokszor van az, hogyha énekelnek, felolvasnak, verset mondanak, akkor nincsen dadogás. És kíváncsi voltam, hogy mi történik a Silent Booknál, és nem volt dadogás. Most nyilván ezt nem mondanám, hogy egy szignifikáns kutatási eredmény lesz, de ez egy nagyon érdekes dolgot tud elindítani, hogy itt ez mekkora önbizalmat tud adni a gyereknek is, mekkora magabiztosságot, hogy igenis ő tudott ott mesélni.
És azt gondolom, hogy csoportfoglalkozásoknál is nagyon sok lehetőség van, hogy ezeket a meséket akár élővé is lehet tenni, úgy, hogy el lehet játszani, akár drámaivá lehet fordítani. Váltakoztatni lehet a mesélőt, mesehallgatót, és nagyon, nagyon jól lehet például az önbizalom erősítésére, szorongás oldására rendkívül jól használhatók, ugyanis ezt az én erőt fogják megerősíteni, és hogy ezt fogják stabilizálni. És én azt gondolom, hogy bízom benne, hogy ezekben a kutatásokban egyre jobb eredmények fognak születni, és hogy egyre inkább bekerül a használatba, hiszen rengeteg lehetőség van mind egyéni, mind csoportos foglalkozásoknál, és én azt gondolom, hogy felnőtteknél is, ugyanúgy, ahogy felnőtteknél is működik a meseterápia, ugyanúgy a silent bookok is tudnak működni felnőtteknél és terápiás folyamatokban is. Úgyhogy én azt gondolom, hogy próbáltam tartani az időt, úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet. Nagyon szépen köszönjük Eszternek is, és van 5 percünk, közben nézek a technikus kollégára, hogy még 45-ig van 5 percünk, és akkor van lehetőség kérdéseket föltenni esetleg. Vagy bármi, amit szívesen hozzátennének, bármilyen gondolat, bármilyen tapasztalat. Van, jövök akkor. Köszönöm szépen. Én félig szakemberként, félig ilyen kisgyerekes családi kapcsolatból kérdezem, hogy van-e arról valamiféle tudás, tapasztalat, tanács, hogy milyen képi világ jó, milyen korosztálynak, milyen, tehát ez, vagy mi a ijesztő, vagy a jó, vagy az egyoldalú, vagy inspiráló. Megnézzük, ki válaszol rá szívesen. Köszönjük szépen a kérdést. Én azt gondolom, hogy nagyon röviden válaszolva, ezek a paraméterek nem igazán meghatározhatók, vagy legalábbis csúsznak, elcsúszkálnak, és biztos, hogy nem stabil az, hogy melyikképp korosztályosan hova való. Ugyanakkor az óvodapedagógusok vagy a hallgatóink is nagyon törekszenek rá, hogy megtalálják ezeket a határokat. Megnézzük a jelenlegi könyvkiadásban, nagyon gyakran a könyveknek a hátulján, mi a 60-as, 70-es években gyakorlat volt, hogy hány éves korosztálynak ajánlják azt a gyerekkönyvet, nincs ott a korosztályos besorolás. Az irodalomban tudjuk azt, a szövegműveknél ezt már kimutatták, hogy több regiszterben szólnak a szövegek, tehát szól felnőttnek és gyereknek is különböző korosztály, találja meg benne a stilárisan neki megfelelőt. Úgy tűnik, hogy a képes könyvek vagy a képelapelláló könyvek esetében is van egy ilyen tendencia. Hogy valamit a felnőtt lát meg benne, mást meg a gyerek lát meg benne, és örülünk, ha meglátja a gyermek. Igazából anélkül, hogy most válaszolnék konkrétan, hogy mik azok a jellemzők, amik kellenének mondjuk egy 3 évesnek, és mik azok, amik egy 6 évesnek, annyit szeretnék hozzátenni, hogy sok mindent kell ez ügyben kutatni, de a visszajelzések szerint, hogy a picikét, ha egy könyv fölé stimulál annak, amit feltételez a felnőtt, hogy a gyerek megértene a könyvből, az sokakat megijeszt, hogy mi is lesz, és elkedvetleníti a gyereket, tehát ilyen is van, de olyan eset is van, amikor egyszerűen elkezdi a gyermeket beszéltetni a kép attól, hogy nem érti, és ha olyan alkatú a gyerek, és nem érti, és fölötte van ez a stimulálás, akkor meg akarja fejteni, sőt, itt a dián azt nem tudtam bemutatni, azt az egy mondatot kiírtam, hogy amikor nem érti a gyermek a képet, vagy valamiért a számára éppen akár a nem értés, vagy egyéb más miatt nagyon fontos, más mondat szerkezetet kezd el használni. Tehát nem csak a szókincsben, hanem a mondat szerkezetben is. Tehát én mindenkit arra biztatnék, hogy ne féljünk, hogy nem érti, hanem majd megérti, ha meg akarja, vagy elutasítja, az neki túl sok. De ez lehet, hogy egy kicsit most itt szélsőségesen hangzott. Viszont mivel a pedagógiai gyakorlatban azt látom, hogy inkább lefele stimulálnak a könyvekkel, akkor én a hallgatókat szoktam próbálni arra biztatni, hogy inkább fölé stimuláljanak. És próbáljuk meg persze megtalálni ezeket a határokat, de... Köszönöm szépen Rutka Izsufi kérdését. Igazából nem tudnám a paramétereket most pontosabban legalábbis itt most meghatározni.